Miért tört ki az első világháború, és mit akartak a háborúban az egyes résztvevő országok? Ez egy elég komplikált kérdés, és nagyon-nagyon sok oka van az egész témának. Igazság szerint nem is tudtam, milyen messze menjek vissza a történelemben. Ilyen konkrétok például az első és második balkáni háború, a német és olasz egység vagy egyesülés létrejötte, az oszmán birodalom gyengülése, az afrikai gyarmatok kérdése és azoknak lehetséges újrafelosztása, a német flotta erősödése, vagy ki legyen a Balkán vezető állama, Oroszország ipari és katonai fejlődésének félelme, vagy az, hogy egyre több európai nemzetiség saját nemzetállamban képzelte el jövőjét. És ezeken kívül persze több számos mások is volt. 1914-ben Európa így nézett ki. Vagy inkább így, ha magyarként akarunk ránézni a dolgokra. A lényeg, hogy megbomlott a hatalmi egyensúly a kontinensen az elmúlt 100 évben. Az a hatalmi egyensúly, melyet Nagy-Britannia mindig is nagyon fontosnak tartott. Vagyis, hogy kiegyenlítettek legyenek az erőviszonyok a nagyhatalmak között a kontinensen. A 19. században elég egyszerű volt a képlet. Volt egy erős Nagy-Britannia és Franciaország, melyek iparilag is fejlettek voltak, és nagyon sok gyarmattal rendelkeztek. Emellett ott volt a Habsburg Birodalom is, mely ekkor még ha nem is teljesen, de valamilyen szinten a német államok vezetője volt. Oroszország is fontos és nagy hatalom volt, de erejét inkább méretének és nagy populációjának köszönhette, nem pedig a magas ipari vagy hadifejlettségének. A törökök, vagyis az oszmán birodalom ereje csúcsán az 1500-as, 1600-as években volt, viszont még a 19. században sem volt teljesen jelentéktelen. Azonban a hatalmi státuszkó megváltozott a 20. század elejére Európában. Létrejött Németország, vagyis a német császárság, mely egy nagyon erős birodalommá vált, ipara az egyik, hanem a legerősebb volt Európában, lakossága csak Oroszországnak volt nagyobb, és haditechnikája is a legmodernebb volt. És létrejött Olaszország is. A német és olasz egyesülésről nagyon sokat lehetne beszélni, és megérdemelnének ezen témák egy-egy külön videót. De röviden, a lényeg, hogy a 19. század második felén egyesülnek a német államok és az olasz államok, és megalapították saját országaikat. Így két új nagyhatalom lépett a színtérre. Bár Olaszországot elég merész állításakorban nagyhatalomnak hívni. Eközben a Habsburg birodalom folyamatosan gyengült, elvesztette uralmát sok kisebb német állam felett, modernizálásban elmaradt, s végül arra kényszerült, hogy kiegyezzen a magyarokkal, és átalakult az osztrák-magyar monarchiává. És ott voltak még a nemzetiségek is. 1910-ben körülbelül 51,4 millió volt a monarchia lakossága. Ebből 28,6 az osztrák részen, 20,9 a magyar részen, és 1,9 a bosnyák részen. Azonban a birodalom csupán 23%-a volt osztrák és 19%-a magyar. Tehát a lakosság 58%-a cseh, lengyel, ukrán, román, délszláv, szlovák, olasz vagy más nemzetiségű volt. Ezen nemzetiségek pedig egyre nagyobb számban szerettek volna önálló államot alapítani, vagy más meglévő országokhoz csatlakozni. Azonban kezdetben csak autonómiát és nagyobb önállóságot akartak. És térjünk is rá a Balkánra, avagy Európa lőporos vagy puskaporos hordójára. Az Oszmán Birodalom fokozatosan elkezdett gyengülni. Az ország, mely egykoron a Balkán, a Közel-Kelet és Észak-Afrika nagy részét is birtokolta, a 20. század elejére nagyon meggyengült. 1911 és 12 között Olaszország megtámadja és elfoglalja a mai Líbia teljes területét. És ezt látva a balkáni országok is meglátták a lehetőséget a területszerzésre és a törökök kiszorításának lehetőségét a kontinensről. Szerbia, Bulgária, Görögország és Montenegró megalapították a Balkán Szövetséget Törökország ellen, és 1912-ben háborút is indítottak ellene. A probléma csak az volt, hogy nem volt minden előre megállapodva a felek között a későbbi területi elosztásokkal kapcsolatban. Bulgária felosztotta Macedóniát Szerbiába formálisan, de Görögországgal nem kötött megállapodást, mert úgy vélte fölösleges, és azért lesz a terület, aki gyorsabban ér oda. Persze azt gondolta, hogy az ötször akkora bolgár sereg gyorsabban ér a kívánt területre, mint a görögök. Az eredeti bolgár tervek szerint így nézett volna ki a háború utáni Balkán és az új határok. Ebben diplomáciailag Oroszország is támogatta már évtizedek óta. Azonban nem minden úgy sült el, ahogy a bolgárok tervezték. A Balkán Szövetségből messze Bulgária hadserege volt a legnagyobb, 600 000 fővel, míg Szerbia csak 240 000, Görögország 120 000 és Montenegró 40 000 tudott csak biztosítani. Eközben az Oszmán Birodalomnak összesen 850 000 aktív katonája volt. De ezek birodalomszerte állomásoztak, és nagyjából 350 000 katonát tudott ténylegesen a balkáni területek védelmére biztosítani. 1911. szeptember 29-én Olaszország hadat üzen az Oszmán Birodalomnak és elkezdi Líbia elfoglalását.
Egy évvel később, 1912. október 8-án Montenegró hadat üzen a törököknek, melyet Szerbia, Bulgária és Görögország is viszonoz. 10 nappal később az Oszmán Birodalom hivatalosan is feladja Líbiát és békét köt Olaszországgal. A balkáni országok elkezdtek előre nyomulni, és a kérdés ezen a ponton már nem az volt, hogy az Oszmán Birodalom elveszítheti-e a területeit, hanem az, hogy mennyit. Görögország flottáját kivezényelte, hogy blokkolja a török utánpótlási hajókat, valamint Bulgária megindult Isztambul felé. A bolgár cár álma az volt, hogy megkoronázzák Konstantinápolyban, vagyis mai nevén Isztambulban, és elfoglalja a várost. Azonban a városhoz közeledve egyre nagyobb török ellenállásba ütközött. Keleten Adrianopolnál, melynek mai török neve Edirne, az egyik legnagyobb ostrom vette kezdetét. Ez az ostrom majdnem 5 hónapig tartott, de végül Bulgária elfoglalta a várost. Ennek jelentősége nem csak stratégiai, hanem szimbolikus is volt, mivel ezen város volt a régi török főváros Konstantinápoly elfoglalása előtt. A törököknek ezen város jelentősége olyasmi lehet, mint nekünk magyaroknak Székesfehérvár. Eközben Szerbia elfoglalta Albánia és a mai Észak-Macedónia nagy részét is. A görögök és a bolgárok viszont szemben álltak egy fontos kérdésben. Kié lesz Tesszaloniki? Bulgária és Görögország is ugyanúgy igényt tartott a városra, és fontos céljuk volt a város elfoglalása egyaránt. Miközben az albánok látták, hogy a török hatalom összeomlik a Balkánon, ők is elkezdték szervezni függetlenedésüket. Ez azonban ellentétes volt a szerb érdekekkel, mely szerint Albánia nagy része Szerbiához került volna. Albánia elnyerte több nagyhatalom támogatását is függetlenségéhez, például Ausztria vagy Olaszországét. A görögök sokkal kisebb török ellenállásba ütköztek az előrenyomulásuk közben, és annak ellenére, hogy a bolgár hadsereg 5-ször akkora volt az övéknél, a görög hadsereg tudott bevonulni Tesszalonikibe. Továbbá a keleti előrenyomulás is kellően lelassult, és Bulgária nem tudta végül elfoglalni Isztambult. 1913. május 30-án a háborúban résztvevő országok aláírták a londoni egyezményt, mely következtében a Balkán így nézett ki. Mivel Albánia független lett, így Szerbia megtagadta Észak-Macedónia átadását Bulgáriának, annak ellenére, hogy előzőleg megállapodtak. Arra hivatkozva, hogy mivel nem kapta meg az albán területeket, ezért a megszerzett macedón területek a szerbeket illetik. A görögök szintén nem adták át Tesszalonikit Bulgáriának, mely mindkét ország számára az egyik legfontosabb megszerzendő város volt. Valamint Isztambul elfoglalása sem sikerült. A bolgár vezetés borzasztóan mérges volt, mert messze a legnagyobb erőfeszítést tették szövetségeseik közül a háborúba, s mégis 3 jelentős követelésük nem teljesült. És 1 hónappal később be is következett a második balkáni háború. Bulgária meg akarta szerezni az új szerb és görög területeket, melyeket sajátjának tartott. Szerbia és Görögország azonban számított az ellenük készülő támadásra, és ezért újra szövetségre léptek. Oroszország próbálta megakadályozni a támadást, de már túl késő volt. 1913. június 30-án a bolgár cár elrendelte a támadást, állítólag a kormány tudta nélkül, mely kezdeti problémákat okozott. A katonai vezérkar ebből kifolyólag eleinte nem tudta, mit tegyen. Minden esetre megindult az offenzíva. A frontvonal kiegyenlített volt. A szerb-görög hadsereg körülbelül egyenlő volt a bolgárokéval. Kezdetben a bolgárok előre nyomultak Macedóniában, de idővel a szerbek visszaszorították őket. Ekkor a görögök is megindították támadásukat. Románia a háború kezdete előtt bejelentette, hogy nem marad semleges, amennyiben Bulgária háborút indít, és ő is belépett a háborúba. A bolgár hadsereg nagy része a nyugati fronton harcolt, így a román katonák akadály nélkül tudtak területeket elfoglalni. Román repülőgépekről propagandapapírokat szórtak Szófia utcáira, és ekkor történt először a történelemben, hogy egy főváros fölött ellenséges repülők repültek. Kapva az alkalmon a törökök is hadat üzentek a bolgároknak, és az általuk elfoglalt területekről teljesen kiűzték a bolgár lakosokat. Valamint visszafoglalták Adrianopolt is. Látva, hogy minden oldalról az összes szomszédja megtámadta, Bulgária kapitulált. Szerbia megszerezte Észak-Macedónia teljes területét, a görögök további tengerparti területeket szereztek, Románia megkapta Dobrudzsát, és Törökország pedig a régi fővárosát, Adrianopolt vagy Edirnét és az akkori régiókat. És el is érkeztünk 1914-hez. Olaszország a leggyengébb nagyhatalom volt, de elég ambiciózus. Bár az elmúlt évszázadban jelentős területeket szerzett, sok más területre is fájt a foga. A franciáknak át kellett adni a Nízát és Szavoyát, szintén fontos volt számára Korzika is, ahol a helyiek egy olasz dialektust beszéltek. Valamint Tunézia országába olvasztása is célja volt, mely ekkor francia kézen volt. Az osztrák-magyar monarchia teljes tengerpartját követelték, vagyis Dalmáciát és egyéb területeket, továbbá Dél-Tirolt. De erről beszéltem az előző videómban is. A kérdés csak az volt, hogy melyik oldalhoz csatlakozzon egy háború kitörésekor.
Ha a központi hatalmakhoz csatlakozott volna, akkor ezeket a területeket kapta volna meg Olaszország győzelem esetén, ha pedig az Antanthoz, akkor legjobb esetben ezeket. Németország helyzete annyiban változott, hogy első Vilmos császár a 19. század második felében egy megfontolt uralkodó volt, és Otto von Bismarckot nevezte ki kancellárnak, aki nyugodt, bölcs stratégaként volt ismert. Közösen legyőzték a Habsburg birodalmat Königgrätznél, egyesítették az északnémet államokat, majd vereséget mértek harmadik Napóleonra és a franciákra, és létrehozták a német birodalmat. Első Vilmos uralkodás alatt Poroszország, későbbiekben Németország egy ekkora országból ekkora lett. Azonban második Vilmos, a következő német császár sokkal makacsabb, önfejűbb és merészebb volt apjánál. Elbocsátotta Bismarckot és sokkal agresszívabb külpolitikát folytatott. Mikor az osztrák-magyar monarchia konfliktusba került Oroszországgal, akkor a monarchiát támogatta, mellyel elidegenítette magától Oroszországot. Elkezdett egy nagy flottát építeni, mellyel a briteket haragította magára. Nagy-Britannia nem bánta, hogy egy másik országnak nagyobb volt a szárazföldi hadserege, de azt nem engedhette meg, hogy valaki versenybe szálljon flottájával. Továbbá a németek követelték a gyarmatok újrafelosztását, mivel ezek nagy része brit vagy francia kézen volt. A német császárság egy relatíve új ország volt, így kevés kolóniával rendelkezett. Az angol vagy franciákkal szemben, akik évszázadok óta hódították meg a világ különböző pontjait. Ahogy a videó elején említettem, Oroszország még nem volt egy katonailag fejlett ország. Azonban a német hírszerzés szerint 1917-re Oroszország már annyira modernizálni fogja hadseregét, hogy a németek az idő múlásával már nem fogják tudni a hatalmas területekkel rendelkező oroszokat legyőzni, ezért minél előbb kell vereséget mérni rájuk, mielőtt kifutnak az időből. Szóval ezek voltak a fő okok. Bulgária és Franciaország bosszúra szomjazott. Az osztrák-magyar monarchia és az oszmán birodalom be akarta bizonyítani, hogy még nagy hatalmak és nem hanyatló országok. Oroszország és a monarchia is a Balkán védelmezője akart lenni. Németország le akarta győzni Oroszországot, mielőtt túl erős lesz, és jóval több gyarmatot követelt a meglévőinél. Nagy-Britannia veszélyeztetve érezte magát a német flotta erősödésétől, és nem tetszett neki, hogy Németország fel akarja borítani a kontinentális egyensúlyt. Olaszország bizonyítani akart, hogy egy erős ország és több olasz területre tartott igényt, valamint Szerbia meg akarta szerezni Boszniát az osztrák-magyar monarchiától. Ja, és persze ne feledkezzünk meg Japánról sem, aki az elmúlt fél évszázadban jelentős változásokon ment keresztül Meiji alatt. És éppen azon volt, hogy nagy hatalom legyen saját gyarmatokkal. Ha szeretnél még hasonló tartalmakat látni, hatalmas segítség lenne, hogyha tudnál támogatni egy like és feliratkozással. Ha még nem láttad, akkor nézd meg ezt a videómat is, ami most felvillant. Köszönöm, hogy végignézted a videót, sziasztok!